Alizarina. I'm a live performer from France and I play clarinet and do some electronic compositions. I'm quite excited because it's a really nice stage. I feel it's really comfortable, sound-wise also. So I'm really excited about it. Yeah. Hard to put it in a few words. It's like, I don't know, maybe something like home, away from home. Wow, cool. Because this is the vibe I got here. Or, you know, like a long lost family, you know, some family from some other life, and I'm just now back and like, oh yay, as soon as I came here, I just hug everyone and it's just like as if we know each other. Lifestyle. Kertes dáridó. Mumush módra. Self-development. For me, yeah, it's home. It's the closest thing to home. Szerintem a Mumush elsősorban természet és almazkodás és adaptáció. A Mumush a testvériesség. Okay, next. Mit kell megnyomni? Nem kell megnyomni semmit. Jól van, a Mumush chill. A Mumush erdő. Nagyon sokat tanultam itt, tényleg ilyen furcsa dolgoktól elkezdve, hogy csavarozás, meg építés, nem tudom, magamról is nagyon sokat tanultam, és az emberekről, és az, hogy együtt, hogy lehet ilyen vagány dolgokat csinálni, meg nagyon-nagyon sok szeretetet és kacagást. Nagyon lenyűgözött engem, mint ez az összetartás, a szervezők összetartása, folyamat mindenki segít, egy szóba kerüljem, és már
ugrunk és próbálunk minél előbb mindent megoldani, és mindenki ugyanígy áll ehhez hozzá, úgyhogy ez kimondottan tetszik az egész fesztiválban. I'm a member of the crew. This is how I can define myself at best. And my main roles are to coordinate and organize the kids' activities at the festival and during the year. We also have camps, kids' camps, which is a cool thing to do for us. And I also cook for the crew during the year when I have the time to help out. És fűszerünk van? Ilyen só vagy valami bors? Só az van, Stare poi educando, non so se trovato. Ma dopo, dai. csinálta meg ezt? Na, szóval Krisztián vagyok, és azért vagyok itt, hogy illetve vezettem az Environment csapatot, és mi takarítottuk ki a területet, illetve füvet kaszáltunk, susnyást takarítottunk, ágakat faricskáltunk, és mezitláb baráttá tettük a területet. So, yeah, hello, we are Lilith's Rib. We are an electronic live act, a trio, and we all met in Budapest, but we are from different places. I'm from Germany originally, Antonia from Sweden, and Fanny is our local matadore from Budapest. And yeah, nowadays we mostly meet on the way or before gigs. Exactly. And it's super cool because you really can feel the heart put into the building the venue and responsible for the vibes. Like, it's not just a random pop-up festival, it has the heart in it, you really can feel it. Tekemat.
these frequencies. Társaság és kurva jó hangrendszer. The boogie woogie. Changing. Most az felszabadulás, beborulás, és kapcsolódás. Most Mumush is freedom. Mumush az béke. Tamed disaster.